azért elmegyünk, majd megkeressük az Embragont. Hát igen, hosszú távon meg szeretnénk mi is a csúnya nagy sárkányt találni, de hát az még nagyon-nagyon odébb van. Jó, van nálad fákja? Nincsen nálam semmi. Jó, felvetted azt, ami a dobozban volt? Hát találtam benne egy baltát, meg találtam egy csákányt, egy ásót. Vedd ki, a bal alsó sarkában ott van a fákja. Én látom. Meg még dobtam rád is, úgyhogy van nálad is némi fákja. Akkor én megyek, dolgozok tovább. Jó. Én meg kimegyek, és megépítem a karámot. Jó, de várj egy fél pillanatot, légy szíves. Igen? Tehát ezért akartam ezt megbeszélni, hogy legyen. Igen? Tehát hova csináljuk a karámot, mert egy kis rendezés kell. Én ide gondoltam közvetlenül a ház mellé. Jó, hogy ne kelljen messzire menni. Először is kitermelem a zöldségeket innen, hát ha lesz vetőmagunk. Azt nagyon egyszerűen csak kézzel praktikus kiütögetni. Lehet ezt látni, hogy kihullott ilyen vetőmag. Ott van Dreven kezébe a vetőmag. Így megmutatjuk, hogy néz ki. Ott van a pala, ott van előtted földön. Igen. És ha fölvesszük, akkor a mi kezünkbe is így néz ki. Szóval én ide gondoltam a ház mellé, ide a vízpartra közvetlenül. Adjál, légy szíves nekem egy pár percet, és azonnal megcsinálom neki a megfelelő helyet, jó? Aztán a többit már intézed. Ja, de én a ház falába gondoltam. Milyen házfalába? Hát, hogy itt az egyik oldala az a házfala. Akkor is, mert akkor viszont kell egy kis föld még, Jó. Mert azt mondtad. Jó, tehát rólunk tudni kell, hogy általában úgy játszunk, hogy az esetek nagy többségében én az én kitermelő feladatokat vállalom. Pala nagyon jó a kraftolásba, majd a redstone-ozásnál és a különböző ilyen spéci technikáknál később ez úgyis egyértelműen látszani fog. Viszont én nagyon-nagyon háklis vagyok a területre, hogy néz ki. Mivel hogy ez egy kreatív játék, nekem nagyon fontos az, hogy lehetőleg a környezetünk az normálisan is nézzen ki. Hát először is itt elkezdtem egy kicsit föltölteni még a területet. Szóval én arra gondoltam, hogy az egyik oldalát kihasználnám a háznak, hogy ott az állatok. És akkor esetleg meg lehet ezt csinálni, hogy ilyen éjjeli kijáró ajtót is csinálunk az állatokhoz adott esetben. Jó, lényegében már elkezdheted akkor húzni hopp, itt egy csontváz. Ezt most egy kicsit megütlegelem, mert... Igen. Az jó, mert látom, hogy dobott nyilat, meg... Ezt a crafting tud, te raktad ide le? Igen. Ja. Igen, ott készítettem az első készletet ebből. Tudom már, mit nem csináltam, kaput erre a történetre, de nem gond, mert megyek és csinálok. De itt van deszkám, úgyhogy tudok. Ez egy ilyen kerítéskapu. Ez arról szól, hogy így a kerítésen a játékos se tud átugrani, de ha rakunk rá kaput, akkor azon már át tudunk sétálni. Jaj! Na, a következő lépés az lesz, hogy Dreven, megmutatod nekem, hogy hol építsük ki első idéglenes búzamezőnket, ugyanis azzal fogjuk csak becsalogatni tudni a malacokat. Természetesen. Jaj, de szépen mondom, természetesen. Oké, hát azt mondja, hogy csinálom a földet, jó, és akkor... Jó. Azt kérem tőled, vízbe lógatod bele? Persze. Csináljál akkor nekem egy 4 széles kilógó részt, ugyanis én közben utána néztem, hogy 4 szélességig tudjuk hidratálni a blokkokat, tehát elég széles lehet a vízbe lógó rész, és nem kell ilyen
nagyon, nagyon dizájnos, ám de cserébe közlekedhetetlen búzamezőket létrehozni. Én közben csinálok egy kapát. Hoppá, találtam szenet. Gratulálok. Ennek örülünk. Jó, én itt beálltam a kapával, ott egy csontváz fölötted. Hát akkor ezt a csontvázat most egy kicsit leamortizáljuk. Ezt Csontvázakat azért nagyon jó megütögetni, mert ugye nyílvesszőt alkalmanként magát a nyilat is dobják, az íjat, viszont dobnak ugye csontot, Igen. ami Ami arra szolgál, hogy át lehet alakítani csontporrá, és az elültetett növényeknek a növekedését lehet meggyorsítani. Sőt, itt a dzsungelben ilyen nagy dzsungelfát is lehet létrehozni 4 darab kisfa és egy csontpor segítségével. így van. Jó, hát itt láthatjuk, hogy Dreven közben építi a... Figyelj, mélységében most nem kell építeni szerintem. Azért kell mindenféleképpen, mert az oldalát majd azért meg kell csinálnunk, különben a termény, amit learatunk, az be fog potyogni a vízbe. Aha. És ezt nem szeretjük annyira, mert Nem szeretjük, értem én. És jó, mindegy, hát maximum valami blokkal körbevettük, amiből sok lesz, tudom én, kővel. megoldjuk. Igen. Az építkezéseknél egy nagyon jó technika, amikor az ember a levegőbe vagy víz fölött akar építkezni, és nem szeret állandóan belepotyogni a vízbe, vagy lepotyogni a levegőből. A shift lenyomásával ki lehet menni a blokkoknak a szélére, és hogyha folyamatosan benyomva tartja az ember, akkor... Demonstrálom, hogy ilyenkor lassabban megyünk, de ugye ilyenkor lehet a szélén végig haladni, akár gyorsabban, lassabban, és ha elengedem a shiftet, akkor azonnal futok, viszont így egy kicsit nehezebb belőni azt, hogy fel is estem, tehát rögtön demonstráltam azt, hogy nem jó, ha van. Jó, szerintem földnyelv méretben ennyi elég. Most csinálom oldalt Én azért gondoltam, hogy nem kell oldalt olyan, de mondjuk jó ötlet, mert hogy én majd úgy gondoltam, hogy amikor sok kövünk lesz, akkor majd szépen kőből megcsináljuk a peremet. Nálad mennyi vetőmag van? Én közvétel ültetek egy darab búzát. egy fél pillanat. Hát nálam itt egy darab van. Az jó, akkor elmentem vetőmagra vadászni, jó? Kidobtam. Ja, benn van a dobozba? Nem, kidobtam, ott van a Itt van a dobozba is volt 2. Jó, ott van még vetőmag. És itt szépen elkezdjük a búzát termelni, mert a búza a kenyérnek is az alapanyagja, illetve a búzára valamiért nagyon gerjednek az állatok, és azzal lehet majd becsalogatni őket egy karámba. Igen, azt hiszem, hogy azért gerjednek rá az állatok, mert ezt így találták ki a játékírásnál, hogy... Ez lehetséges. Na minden esetre, figyelj, itt a ház mögött hátul, mintha lenne egy ilyen köves rész, bányászni, meg luk, meg... Ja. Vagy oda mentél az előbb? Nem mentem oda. Itt közben fűcsomókat ütök szét azért, hogy hát ha találunk bennük ilyen vetőmagot még, mert a vetőmagból búza lesz, a búzából meg kenyér meg. De egyébként, ha egyszerre ültetjük a területet, utána már nincs ilyen probléma, mert utána már a búzának a kitermelésekor kapunk további vetőmagokat. Ezen a területen egyetlen egy problémánk van, hogy kicsit macerás, füves részt találni, anélkül, hogy összetörném a kis emberemet. Na. A füves részekről annyit kell tudni, nagyon könnyen meg lehet oldani, hogy az ember rendelkezzen
ilyen felületekkel. Ha legalább néhány kockányi füves rész van, és mellé sima kibányászott földet rak az ember, akkor az idő előre haladtával az bezöldül. Ez azért nagyon fontos, mert hogyha popoltatni akar az ember bármilyen haszonállatot, akkor ahhoz mindenféleképpen füves területre van szükség. Igen, ez mondjuk főképpen ott jön ki, amikor ilyen custom map-eket játszik az ember, mert ott mi már találkoztunk olyannal, hogy egy nem füves részen egy csirke spawner volt. Így van. Egy csirke spawner volt, és oda kellett vezetnünk a füvet. Ami szerintem tök érdekes, meg kreatív megoldás. Ellenben jó sokáig tartott. De cserébe egy kb. Fél óránkba tellett, igen, mire megoldottuk. Nem bírok kijönni. Jó. Összegyűjtöttem még 7 magot, én elkezdek visszafelé arra szólni Dravenhez, mert egy idő után be fog sötétedni, és én nem vagyok olyan nagy harcos. Viszont a szerszámok azok kopnak, és ami komolyabb probléma, hogy abszolút nem találok semmilyen élelmezésre alkalmas dolgot. Figyelj, üssél le 2-3 malacot, én közben ütettem ezért, és azt nézem, hogy van még elég kövünk, úgyhogy én nekiállok egy kis szerszámgyártásnak. Milyen szerszámra van szükségünk? Konkrétan mindenre. Értem. Én itt folyamatosan termelem a földet, a fát, minden, jó, ami... Oké, akkor mindenből csinálok legalább 2 most neked, hogy legyen. Jó, hát én most disznót fogok gyilokni. Gyilokjál disznót, én meg közben gyártok neked minden szerszámból 2. Igazából már nem gyártok, mert már kész. Ennek nem örülök annyira, hogy a vízben meg gyilkolt disznó nem dobott semmit. És a vízbe óvatosan, mert ha leesik a víz alá a cucca, akkor az bukó. Igen. Jó, én beraktam neked a dobozba közben 2 baltát, 2 ásót, meg 2 csákányt. Jó. Jó. Ez remélhetőleg elég lesz. Röfi, álljál meg, mert most én itt vadászok el. Én közben tovább megyek füves csomókat vadászni, hogy hát ha kapunk még fűmagot, vagy mi vetőmagot, mert abból még hiányunk van. De most nincs szerencsénk. Egyébként ennek itt százalékos valószínűsége van, hogy kapunk vagy nem kapunk, tehát semmilyen összefüggés nem véltem eddig felfedezni aközött, hogy mikor kapunk és mikor nem kapunk. Az igaz, hogy mintha talán ezekbe a dzsungelekbe kevesebbet kapnánk. Ajaj, szaladok vissza, mert az történt, hogy... Sötétedik, vagy éhezek? Is, és kicsitkét éhezek. Leestem, ez hülye ötlet volt. Jó. 5 darab húst össze tudtam varázsolni. Tökéletes, akkor én ezt gyorsan megsütöm, és befejezzük ezt az éhezőt egy kis időre. 5 darab húsi. Hát figyelj, az 5 darab húsival azért éhen már nem mondjuk egy napig. Ja, igen, ugye azt kell tudni, hogy Draven azért kezd el éhezni hamarabb, mint én, mert hogy Draven ugye dolgozott velem ellentétben, és ha dolgoznak, akkor hamarabb kezdenek el éhezni. Tehát magyarul, aki dolgozik, az éhes. Sül a kaja. Ajtót nem tudtad be. Bocsi. Na, akkor én most 2 húst megeszek, ami... Figyelj, én durvulok, tehát rakok egy ilyen nyomólapot az ajtóra belülről, és akkor, ha kifelé mész, akkor automatikusan nyílik, amikor befelé jössz, meg automatikusan csukódik. És így nem felejtjük el. Nem tudunk rendelni valahonnan egy pókot? Azt hittem egy pizzát. Hát, azt hiszem, a kiszállítás az... Megeszem. Ja igen, hogyha az élelmiszert, tehát hogyha eleget ettünk, akkor regenerálódunk, azt hiszem maximum 2 kajánk hiányozhat.
Dreven, hagytam még egy kaját bent a ládába most, 2 megettem, hogy én is maxon legyek, Jó. és most nem is tudom, hogy mit csináljak. Én most konkrétan pókra vadászok, tehát Hát akkor én mondjuk követlek, hogy addig, meg amerre járunk, arra rakok le egy fákját. És akkor ott már több